Áldás, békesség! Fogd, olvasd, kérdezz a Bibliából. Ma az apostolok cselekedetei 10. részéből fogunk kérdezni. Első kérdésem az lenne, hogy honnan jött az embereknek, hogy egyes állatokat tisztátalannak neveznek? Mondjuk a malac miért lett tisztátalan? Hát ugye egyrészt ezt a Biblia írja elő, és mivel az első keresztény közösségek zsidó származásúak voltak nagyobb részt, ezért nyilván átvették a Bibliának az ószövetségi tisztasági törvényeit. Egyébként minden olyat, amit megnézünk és tisztátalannak nevez a Biblia, azoknak 90%-a egészségügyi oka miatt mondja az Isten. Például a disznóhús, ugye mivel nem európai szabvány szerint tartották, a disznóhús egy nagyon laza szerkezetű hús, és nagyon könnyen férgesedett. Tehát azon a tájon, ahol átlagban 40 fok van napközben, hogy a disznóhúst nem lehetett tartósítani, és hamar férgesedett, megették, betegek lettek az emberek, ezért Isten azt mondta, hogy nem szabad enni. Ezért nem lehet például a tejet meg a húst együtt tárolni a Biblia törvényei szerint, mert mind a kettő erjed, megromlik, fertőző lesz, és ebből adódóan akkor belepusztulhatnak. És vannak, emberek, akik még ezt betartják? Persze, hát a zsidók és az arabok egyértelműen mind a mai napig betartják, hiszen az iszlám is a Tórából vette át a dolgokat, tehát a zsidó törvényeket Mózes könyvéből, és ugyanazokat az egészségügyi szabályokat látták ők is. Tehát ma a hithű zsidóság, illetve hát a muszlimok 100%-ban, aki tartja a vallását, nem esznek disznóhúst. Ma már megtehetnék, hogy megegyék, hiszen ma van hűtőszekrény, van tartósítószer, van más egyéb, de a vallási történetet betartják, és azt mondják, hogy Isten rendelte, tehát ezt be kell tartani. Értem. Miért tiltják az idegen népekkel való érintkezést? Hát nagyon egyszerű a történet, ugyanez, mint a disznóhúsnál, hogy óhatatlanul átvesszük az ő szokásaikat. A mai világ is arról szól, hogy vannak divathullámok, amit a kereszténységnek az a része, aki nem annyira komolyan veszi a Bibliát, azt mondja, hogy hát ez nem olyan nagy baj. Ugye a történelemben nagyon sokszor volt így a zsidóság története az Ószövetségben, hogy bekeveredtek más népek közé, és akkor elkezdték az ő szokásaikat fölvenni. És amikor fölvették, akkor elfelejtették, hogy hol van az Úristen, és elkezdtek olyanok lenni, mint azokhoz próbáltak hasonlulni. Tehát az egyház ma is nem azért mondja, hogy ezt vagy azt vagy amazt ne csináld meg, mert az egyház fafejű, mert az egyház nem akar változni, meg az egyháznak mit tudom én, milyen mániái vannak, hanem azért pontosan erre a dologra hivatkozva, hogyha elkezdünk hozzájuk hasonlítani, akkor előbb-utóbb nem vesszük észre, és olyanok leszünk, mint ők. És nem olyanok, mint amilyenek az Isten. Tehát a kereszténységben is van ilyen divathullám? Persze, mindig van. Persze, hát az egyház történetben mindig ott volt. Hát a középkorban kitalálták azt, hogy mivel nagy volt a nyomor, a szegénység, legyél szegény, és majd üdvözülni fogsz, és akkor ott a gazdagságba, és akkor az emberek elkezdtek szegények lenni, illetve hát elkezdték ezt a divatot tenni. Aztán jött a racionalizmus, akkor mint filozófia, tehát világi filozófia, és akkor az egyház elkezdett racionálisan, ugye észérvek alapján prédikálni, hát arról szólt a prédikáció, hogy hogyan kell jó krumplit vetni. Aztán jött a liberalizmus, akkor elkezdtünk, hogy hát minden szabad nékünk, aztán, és mindig fölvettük azokat a divatokat, amelyek éppen a világban voltak, csak ez nem használt az egyháznak. Tehát amikor a világhoz kezdett el hasonlítani az egyház, akkor az egyház az szépen úgy elkezdett süllyedni. És ma is megvannak ezek a világi, a Woke-tól a Sense-ig, amelyik beszivárognak az egyházba, hogy nem kell komolyan venni, el kell törölni, meg kell változtatni, újakat kell. A Biblia meg azt mondja, hogy az Isten tegnap, ma, meg mindörökké ugyanaz. De mindig vannak ilyen divathullámok, amikre fölül a kereszténység. Aztán rájön arra, hogy ez egy zsákutca. Ma is vannak olyan proféták a világon, akik úgy hallják Istent, úgy beszélgetnek vele, mint mi most itt hárman? Nem tudom. Balgaság lenne, azt mondanám, hogy van vagy nincs, nem tudom. Én azt gondolom, hogy Istennek nem mindig kellenek proféták.
Tudjuk, hogy az Ószövetség és az Új Szövetség között közel 400 év telt el, hogy nem volt próféta Izraelben. És azóta is eltelt hosszú idő, hogy nem voltak olyanok, akik az apostoli kor után, akik közvetlenül, mint az apostolok vagy a próféták beszélgettek Istennel. Ettől még működik az egyház, tehát nem ez az egyháznak a fontos, hogy legyenek, de nem tartom kizártnak, de hogy mondjuk vannak. Velem is megtörténhet Bárkivel. az. Hát azért, ha belegondolsz és végignézed, hogy Péter ott halászgatott a Genezáreti tó partján, és csak oda ment hozzá Jézus, tehát a legkisebb esélye volt Péternek arra, hogy ő valaha az egyik legismertebb apostol legyen, sőt a sírja fölé egy akkora bazilikát építsenek. Ha valaki azt mondta volna neki előző este, hogy figyelj, majd amikor Rómában ott leszel Nérónál, meg fogságba, akkor is akkor nézett volna, hogy ki az a Néró, mi az a Róma, ugye? Aztán ma, ha elmegy valaki Rómába, akkor rögtön az első dolga, mert nem is tudja nem észrevenni a Szent Péter bazilikát. Tehát bárki, és nem tudjuk, hogy mikor. Tehát ez nem korfüggő, mert látjuk, hogy Jeremiás fiatal volt, ő arra hivatkozott, hogy hát fiatal vagyok, hagyj engem Isten békén. Ha azt nézzük, hogy mondjuk Mózes dadogott, tehát az sem kifogás, hogy hát beszédhibás vagyok, és még sorolhatnám a többieket, hogy az Isten elhívta őket. Tehát te is rajta vagy a listán valahol, vagy nem. Hát ezt én nem tudom eldönteni. Hogy a Szent Lelket és Jézust miért mindig fényességként írják le, mert nyilván nem vaksötét lesz, de hogy ez a jelkép, mint... A fény az az élet. Próbálj meg letakarni egy virágot a cserépbe, és nézd meg egy hét múlva. Hiába locsolod, hiába adsz neki mindenféle tápoldatot, gyakorlatilag... Szüksége van a fényre. A fény az élet. Ezért, tehát nem véletlen az, hogy a negációt, a negatív erőt, a sátánt, azt mindig feketének ábrázoljuk, mert tudjuk, hogy a sötétbe félni kell. A sötét az soha nem jó, mert nem érzékeljük a világot. Az élet pedig a fény. Tehát, hogyha most éppen egy ilyen esős időszakban van, mindenki depressziós lesz, vagy agresszív, mert nincs napfény. Tehát a pozitív dolog, amit az Isten üzen ezáltal, hogy ő a fény. És összeköthető azzal, hogy számunkra a fény az ilyen csodaforrás, hogy fény olyan misztikus és világító. Az mindig misztikus. Hát gondolj bele, hogy amikor meggyújtasz egy gyertyát egy szobába, az a kicsi fény... És bevilágítja az egészet. Bevilágít, és biztonságot ad. Tehát, hogyha most hazamész, és nincs áram, és csak egy kicsi, egyébként fölgyújtasz nem tudom hány lámpát otthon, amire apa veszekszik, vagy anya, hogy miért kell, miért nem oltod le, és akkor egyszer csak meggyújtasz egy kis gyertyát, mert az van éppen késznél, és onnantól kezdve biztonságban érzed magad, sőt, van egy olyan feelingje is, hogy ez egy jó dolog, ez a kis fény. Ennyi. Értem. Fogd, olvasd, kérdezz a Bibliából. Következő alkalommal az apostolok cselekedeteinek 11. részéből fogunk feltenni kérdéseket. Áldás békesség! Áldás békesség!